Sziasztok, én Csenke vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ezzel együtt a második epizódnak az elemzéséhez. Nagyon jó volt ez a második rész, és hosszú idő után, vagy hát nem hosszú idő után, mert igazából mindegyik epizód nagyon tetszett, de ami a legeslegjobban megérintett, az az első évadnak a részei, és a második évadnak az első része. Ezt már többször is mondtam, de a többi rész is nagyon jó volt, vagy például a második évadból a negyedik. Tényleg mindegyikből ki lehet valamit emelni, viszont most újra megérintett ez a harmadik évad második része nagyon is, és ez egy olyan epizód, amiről lehet beszélni, aminek mély mondani valója van, de ahogy az első epizódnak is van mondani valója, ugyanúgy mindegyiknek, csak most ennek úgy gondolom, hogy több és jobban, több szempontból is meg tudja érinteni az embert. Úgyhogy ha érdekel titeket az ezzel kapcsolatos véleményem, tartsatok velem! Képzeljétek el amúgy, hogy érdekes, mert elsőre volt egy-két kivetni valóm benne, és mivel arra fókuszáltam, ezért nem tudtam tovább élvezni a többi részt, és azért nem tudott megérinteni. Ezt majd a videóban, miközben mesélem, meg beszélek a második részről, el is fogom mondani, hogy mi volt ez nekem. Úgyhogy, hát akkor vágjunk is bele. Na, azzal indul a második rész, hogy Quintus és Atticus beszélgetnek, és látszólag Quintusszal van valami probléma, olyan értelemben, hogy látszik, hogy valami bántja, valami. Véleményem szerint ez Máté miatt lehet, és ezen belül azért is, mert hallotta Jézus szavait, és elgondolkodott rajta, hogy lehet tényleg ő a messiás, szóval, hogy szerintem nekem az az érzésem, hogy ő a jövőbe Jézushoz fog fordulni. És érdekes, mert a János levélbe említ János egy Gájusz nevű embert, aki természetesen nem biztos, hogy ő volt, viszont ott mint szeretett barátját, aki az igazságot követte, említi, tehát meg lehet, hogy ez a Gájusz is itt ehhez fog fordulni. És Atticus meg még mindig furdalja a kíváncsiság, hogy mi lehet Zelóta Simonnal, hogy egy áruló lett belőle, hogy mégiscsak követi, és nem akarja, hogy szabadlábon legyen. Burkoltan ezt is mondja el Gájusznak. Gájusz nem nagyon figyel, mert ahogy mondtam is, hát valami bántja. Na de ez majd ki fog derülni. A továbbiakban láthattuk Máténak a szüleivel folytatott beszélgetését, ugye amivel az első rész végződött, hogy fiamnak szólítja Alfeus őt, és most pedig láthattuk a köztük lévő beszélgetést, ami szerintem nagyon meghitre sikeredett, és hát az volt az egyik pillanat, ami nagyon megérintett, mert képzeljétek el, mondjuk aki látta, azt tudja, hogy a szülei megbocsájtottak neki, és Máté igazából kiadta magából a dűt, ami benne van, hogy mennyire megbánta a tettét, hogy mennyire szégyenbe hozta a családját, meg hogy a hírnevüket tönkretette, és ez mind miatta van, és hogy most már Jézust követi, és rájött arra, hogy ez a jó út, nem az, amit követett, és mivel eléggé szégyelli magát, fel is áll az asztalról, és el akar menni, de Alfeus marasztalja, és mondja neki, hogy hát mindenkinek van, amit jóvá kell tenni, vagy nem csak ő követel hibákat. És ennek hallatán Máté visszaül, Alfeus szintén bocsánatot kért tőle, ugyanis megbánta azt, hogy elutasította és kitagadta a fiát, mondta, hogy hát igazából Isten le is sújthatott volna rám ezért a kijelentésemért, úgyhogy bocsáss meg, fiam. És tényleg látszik Alfeus arcán, hogy örül annak, hogy a fiát visszakapta, és aztán az anyukája megöleli őt, Máté leteszi ugye ezt a kézikendőjét, ugye, ami mindig a biztonságot adta neki, hogyha rosszul érezte magát, vagy félt, és azt így letette, és megölelte ő is, viszont az édesanyját, az egy gyönyörű pillanat volt, és aztán pedig is anyának szólította az édesanyját, és bocsánatot kért,
meg aztán Alfeus is kezet fogott. Aztán a következőkben láthatjuk, ahogy Tamás, János és Jakab ott vannak Zebedeuséknál, és olívaolajat kínál Tamásnak, hogy kóstolja meg. Nagyon jól látni újra Zebedeust és Salomét is, nagyon jó fejek és jó karakterek. Ami még nagyon tetszett, az, hogy végre Simontól és Idöntől láthattunk egy hosszabb együtt töltött pillanatot, amikor együtt vannak és együtt beszélgetnek, és Iden mondta neki, hogy voltak azért nehéz pillanatai, hogy nem volt ott vele, és most nagyon örül, hogy visszakaphatta és együtt vannak, és itt szóba jött a családalapításnak a kérdése, hogy már mondta Simon, hogy hát már itt az ide, hogy családot alapítsunk, és akkor úgy nagyon megörül Eden is, és szerintem még ha nem is tudhatunk arról, hogy volt egy gyermeke Simonnak, vagy nem, illetve Péternek, akkor is szerintem biztos bennük volt a kívánság, hogy szeretnének, viszont azt, hogy Jézus ugye elhívta őket, ez csúszhatott, vagy esetleg nem is valósulhatott meg, mert Simon mindig úton volt, és Jézus szolgálta, viszont tök jó, hogy ezzel is bemutatják, hogy a családalapítás, meg a család mennyire nagy érték. Következő az, hogy ebbe a részben láthatjuk azt, mikor Jézus kiküldi a 12 apostolát párban, ez is a címe, 2x2. Ez azért nagyon tetszett nekem, mert ugye le van írva a Bibliába, de úgy nem tudjuk elképzelni, hogy most hogy reagáltak az apostolok, illetve körülbelül tudhattuk, vagy így elképzelhetjük, hogy hát biztos nagyon meglepődtek, de így látva szerintem sokkal jobb, és nagyon jó ábrázolták ezt, hogy hát Jézus erre kér minket, mikor még azon is csodálkozunk, ahogy ő tesz csodákat, nem hogy még mi üzzünk démonokat, meg mi gyógyítsuk meg a betegeket, és az a sok kérdés, amit feltesznek, meg hogy Nataniel is mondja, hogy hát nem érzek másképpen, és akkor mondja Jézus, hogy nem kell ahhoz érezned valamit, hogy nagy dolgokat cselekedj, mert hogy ezt a hatalmukba adta, és felruházta őket erővel, és képesek ezeket megcselekedni. És kis Jakab is ezeket hallva, ugye azért ez is ott lehetett akkor, hogyha ilyen küldetésre hívja őket Jézus, akkor lehetett az, hogy valamelyik őjük esetleg kevésnek érzi magát, vagy alkalmatlannak erre a szerepre, és kis Jakab volt az egyik ilyen, és ez volt ami tényleg kiemelkedő ebben a részben, és ami szerintem azokat, akik nézik a Chosen-t, a legjobban tudhattak ezzel azonosulni, és ami a legjobban meg is tudta őket érinteni. Kis Jakab ezzel oda megy Jézushoz, hogy ő nem érzi magát erre alkalmasnak. Kevesebbnek érzi magát a többiektől, mert hogy neki van ez a láb problémája, ez a disability-je, amit így nem is tudom, hogy fogalmazhatnék meg magyarul, de szerintem értitek, és Jézus mondja neki, hogy Jakab, nagyon szeretlek, de ezt nem akarom meghallani még egyszer. És felvetődik a kérdés, hogy látta, hogy Jézus sok embert meggyógyít, és hogy őt vajon miért nem gyógyította meg. És szerintem ez tanulságos, mert mi sem érthetjük sokszor, hogy miért van az, hogy valaki meggyógyul, valaki nem, pedig ugyanúgy keresztények, imádkoznak, hisznek. Persze egy kis kételj mindig ott lehet, hogy mi van, ha nem, de azért tényleg sok hitős ember van, akik így hisznek, de van olyan, akik tényleg nem gyógyulnak meg, és itt annyira jól rávilágítottak, annyira jól megírták a szöveget tényleg, hogy itt is Jakabot arra akarja használni Jézus, hogy azzal a kitartással, meg hittel, amivel ő annak ellenére rendelkezik, hogy neki van egy ilyen problémája, annak ellenére ő hirdeti az evangéliumot, ő gyógyítja a betegeket, űzi ki a démonokat, mert fel lett hatalmazva ezzel az erővel. Ő ezzel tud bizonyság lenni mások számára, hogy a kitartását megmutatja, hogy őt nem az érdekli, hogy neki van egy ilyen problémája, hanem az, hogy Jézust követheti. És Jézus mondani valójában is ez a lényeg, hogy minden időben történik, valakinek előbb történik a csoda az életében, valakinek később, de időben minden meg lesz. Istennek az az akarat, hogy mindenki meggyógyuljon, mindenki egészséges legyen, viszont valakinek ez több időbe telik, és ami hátrányunkra van, az is előnyünkre fog válni, ezért volt nagyon jó ez a jelenet. Akkor ugye ebben a részben már szóba jött az is, hogy Tamásnak tetszik a Réma, meg a Rémának is tetszik a Tamás, és ez volt az, amire utaltam az elején, hogy hát nem értem, hogy miért kell őket összeboronálni, hogy miért kell, hogy ez a sorozat erről is szóljon, de nem tudom miért, de valahogy az rögződött meg bennem így egész kiskoromtól kezdve, hogy hát az apostoloknak nem volt feleségük, csak Simonról tudunk, hogy volt, és ennyi, de igazából, ha jobban belegondolunk, a Biblia, és most már ezt tudom, csak így nem jutott eszembe
az epizód nézése közben, hogy a Biblia nem írja, hogy nem lett volna a többieknek, sőt, Pál a korintusiakhoz írt levélben, és ezt fel is akarom nektek olvasni. Itt van az 1 Korintus 9:5-ben. Nincsen-e arra jogunk, hogy keresztény feleségünket magunkkal hordozzuk, mint a többi apostolok is, és az Úrnak atyafiai és Kéfás. Tehát ebbe az van benne, hogy az apostolok is magukkal hordozhatták a feleségüket. Egyedül Pálról tudjuk, mint apostolról a későbbiekben, aki ugye a szolgálatának élt, és nem volt felesége. A többiekről nem, és amúgy meg tök cukik. És ahogy Réma Tamár meg Mária Magdaléna így beszélgetnek erről, tök olyan mai, hogy mi is így a csajokkal kibeszéljük, vagy barátnőinkkel, hogyha valaki tetszik, hogy így ilyen nyomozunk, vagy ilyesmi. És egyébként ez is úgy elsőre furcsa lehet, hogy hát miért tesznek bele ilyet, de ez is olyan nagyvá varázsolja az egészet, hogy hát ők is lányok voltak. Ő nekik is ugyanúgy tetszett fiú is. Ez pont azért is jó, mert szintén nem teszi vallásossá az egészet, hanem laza, értitek? És itt a származásról is szó van, hogy hát nem a származás a lényeg, hanem az, hogy szeressék egymást. Mert ugye Kafni az édesapja miatt nem nagyon engedte, még a második évadban láthattuk, hogy Tamás meg Réma együtt. Na mindegy, ez csak ilyen mellékes volt, mert hát ez is benne volt ebben a részben. És ami nagyon tetszett, a vége. Ahogy körbeállnak, és együtt mondanak el egy zsoltárt Simonnak a vezetésével, utána néztem, ez a 3. zsoltár volt, hogy Dávid a fiától, Abszalomtól menekül, akkor írja ezt a zsoltárt, hogy Uram, mennyire megsokasodtak a ellenségeim, sokan vannak a rám támadók, de Te, Uram, pajzsom vagy nekem. És erről szól, és ezt mondják el itt, körbeállnak, és Simon indítja ezt meg, elmond egy sort, és aztán a többiek is. Van benne egy ilyen új zene. Mindig nagyon jók a Chosenben a zenék, de ugye az eddigiek már ismétlődtek, és ez most új volt, és nagyon tetszett. Annyira szép volt ez a pillanat. Szerintem a videó végére be is vágom a jelenetet, de az is úgy libabőr. Szóval összességében nagyon tetszett a rész, és azért is tetszik például, hogy Kis Jakabra is most hangsúlyt fektettek, mert eddig ugye szinte csak ott volt a többiek között, de nem nagyon tudtunk róla semmit, és végre, hogy ez is olyan, hogy minden karakter, minden apostolnak, vagy még nevezzük tanítványnak, egy karaktert formálnak, és akire még kíváncsi lennék, az Taddeus, mert őt is csak még hébe-hóba láthattuk, úgyhogy mesélt magáról, például a kánai mennyegzőnél, de egyébként nem, és remélem, hogy a jövőben majd az ő karakterét is fejlesztik. Meg tényleg annyi poén volt ebben a részben, és például ugye látszik, ahogy Jézus kiválasztja őket párban, időn szolgál fel, mert Simonék házában vannak, és látszik ott már időn a küzdelem, hogy hát pont itt beszéltünk a családalapításról, és most milyen messze mennek. Amellett, hogy támogatnia is kell a párját, azért küzdelem is lehetett, hogy alig látja, és ezért Simon, ahogy látja ezt Idennek az arcát, így mondja Jézusnak, hogy mégis mennyire hamarról beszélünk itt, és nem tudom, emlékeztek-e, de szintén utalnék a második évadra. Második évad második részében pont erről beszélgettek, hogy soon. What is soon? A few hours, a few days, 100 years, 1000 years. Ugye, mi is az a hamarosan? Mit is jelent? Néhány nap, néhány óra, 100 év, 1000 év, és ez így tök vicces volt, és Jézus meg így az asztalra csap, hogy here's that word. Már megint ez a szó, és tök vicces amúgy, amikor mondja Kis Jakabnak, hogy James, precious little James, értékes Kis Jakab, meg hogy Kis Jakabot és Nagy Jakabot állította össze, ez is tök vicces. Na mindegy, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek, és jövő héten jövök a 3. résszel. Sziasztok! Oh Lord, how many are my foes? Many are rising against me. Many are saying of my soul, there is no salvation for him in God. But you, Lord, are a shield about me, my glory and the lifter of my head. I cried aloud to the Lord, and he answered me from his holy hill. I lay down and slept. I will not be afraid of the many thousands of people who have set themselves against me all around. But arise, O Lord, save me, O my God, for
For you strike all my enemies on the cheek. You break the teeth of the wicked. Salvation belongs to the Lord. Your blessing be on your people.